Hoppá. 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 Igen. Hoppá. Ki az a? Viszállom így és úgy is, most a kócos mamát szed föl. Viszállom úgy is, úgy is. Viszállom úgy is, úgy is. Viszállom úgy is. Viszállom úgy is. Ki van ott a Rénikkel? Igen, ki van ott? A bublinkás Rénikkel? Ki van ott? Kuk. Kuk? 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 Ott a baba. Ott a Réni baba. Kuk? Kuk? Ki az? Léni baba. Léni baba. Réni baba. Tessék kukorítani. Réni baba. Csak a Réni kétszer nagyon. Réni baba. Igen. Viszállom így is, úgy is. Viszállom úgy is, úgy is. Viszállom úgy is. Úgy is. Úgy is. Na, mi lesz? Tiri, tiri, tiriri, tiri, tiri, tiriri, tiri, tiri, tiriri, tiri, tiri. Úgy is. Úgy is. Úgy is. Úgy is. Igen, úgy is. Úgy is. Úgy is. Úgy is. Kifárasztottak? Kifárasztottak. Viszállom így is, úgy is. Viszállom úgy is, úgy is. Viszállom úgy is, úgy is. Viszállom úgy is. Most kell nevetni. Úgy is. Tessék nevetni. Na, úgy.